Az első influencerek következő vendége Kaplár F. József. 1987-ben lett egy új miniszterelnöke nyáron Magyarországnak, Grósz Károly személyében. És július elején a Hardi Misi, ő volt a moszkvai tudósítónk, szabadságra jött, és engem jelöltek ki, hogy menjek ki helyettesíteni. Mit ad Isten, pont akkor első külföldi útja, na hát hova lehetett volna, Grósz Károly. Hardi éppen szabadságon volt, amikor ment az új miniszterelnök Moszkvába. Igen. Na mindegy, ott voltunk, hát egy óriási élmény volt, oda bemenni a Kremlbe, hát nem mindig van rá lehetőséged. A Rizskov fogadta. Nekem óriási mázlim volt, mert akkor ott összefutottam egy olyan fiatalemberrel, akit itt Magyarországon tanult, be is járt hozzánk, a legújabb szovjet vicceket mindig ő mesélte. Lehet, hogy egy 3 betűs cégnek is dolgozott, és a nagy röhögcsélésünket továbbadta, de például ebben az esetben egy nagyon-nagyon a segítségemre volt, mert amikor kijöttek a Rizskovtól az első tárgyalásról a miniszterelnökkel, azt mondja, hogy végig röhögték a tárgyalást, még akkor is, amikor a nehéz dolgokról beszéltek, ezt tudta meg a miniszterelnök szóvivőjéről. Utána a Gorbacsovhoz már nem engedtek be bennünket, csak az operatőrt, azt is 1 percre, de utána megkérdeztem ezt a barátomat, hogy mi van, azt mondja, hogy maradt ugyanaz a hangulat, mert a Rizskov is bement, és ugyanúgy nagyon jó hangulatú volt. Én nekem az volt az érzésem, hogy tulajdonképpen ennek a tárgyalásnak a mikéntje döntötte azt el, hogy egy évvel későbbre már egy megcsinált új főtitkár jelölt lett a Grószból. Dőlhetett el, hogy Kádár János nyugdíjba vonul, és Grósz követi. De akkor a Gorbacsov már a többi országban is, mert tehát ugye ezek olyan 10 és 15 között, tehát 1910 és 15 között született emberek voltak, és hát ez már az old guard volt. És némileg, hogy történetben kontextusban jelzünk, hogy ez volt a glasnost és a perestroika ideje, és hogy ez valamilyen mindenképpen szabadabb gondolkodás jelentett. Mi is így gondoltuk, mármint akik a híradónál akkor dolgoztunk, és hát én arra a merészségre vetemettem, ez egy nagyon érdekes dolog lesz, az előbb már itt pedzegettem, hogy tulajdonképpen az influencerségemnek a tetőpontja ez volt. Amikor hazaindult, illetve befejezte a tárgyalásait a friss magyar miniszterelnök, akkor ott a moszkvai kolóniának, tehát a nagykövetségi embereknek is, az ott kint lévő sajtósoknak tartott egy ilyen, minek nem, belső tájékoztatót. Én is meghívást kaptam, ugye, mert ott helyettesítő voltam, és vége volt, és oda jött hozzánk az újságíró, vagy a sajtós csapathoz Grósz Károly, érdeklődött, hogy mi, hogy s mint, de vele volt Rajnai Sándor is, hát ő egy érdekes figura volt. Komoly múlttal bíró nagykövet volt, igen. Komoly múlttal bíró nagykövet. Snagovban 1957-ben ő tartóztatta le Nagy Imrét, akkor ő a nagykövet volt, most meg itt volt. Tehát valószínűleg nem volt a legnagyobb, hogy mondjam, támogatója, vagy értője ennek a bizonyos Gorbacsovi elveknek. Nagy barátja volt Andropovnak, aki előbb ugye a KGB főnöke volt, és később ugye az első titkár, főtitkár, bocsánat. Szóval oda jött, és láttam rajta, hogy amikor már fölteszi ezt a kérdést, hogy tetszett meg minden, akkor már így az Ádám csutkája Rajnainak mozgott, és hát nem nagyon szerette, hogyha ott az emberek tettek fel kérdéseket, és a második kérdés után én meg vettem magamnak tényleg a merszet, hogy Grósz elvtárs, nagyon jó, hogy ezt megtudtuk, de én szerintem ezt egy rövidebb formában, ha 3-4 percben össze tudja foglalni, ezt minden további nélkül elmondhatja odahaza a népeknek is. A Rajnai arc az teljesen összement, és egy rendkívül érdekes választ kaptam a Grósztól. Maguk ott a híradónál ilyen bátrak lettek? Leengedtem magamat, és elfordult, és egészen más témáról kezdett beszélni. Majd amikor itt vége volt ezzel a kis társasággal a beszélgetésnek, oda jött hozzám, rátette, alacsonyan volt nálam, rám tette a vállamra a kezemet, és akkor így kicsit félig halkan mondja, hogy mennyire gondolta ezt komolyan. Mármint azt, hogy a híradóban ő ezt elmondhatná. Mondom, olyannyira, hogyha most megmondja nekem, hogy holnap mikorra érnek haza, ott fogja várni a kamera meg a riporter a Feri egyem. Jó. Ennyi.
Én nekem ez egy fantasztikus két évtized volt, mert ugye többnyire futballal, illetőleg tenisszel, futballal műsorvezető, tenisszel pedig hát ugye Taróczi Balázssal a párosotok az olyan, mint a, hogyha egy távoli hasonlatot mondok, akkor az mondjuk olyan, mint mondjuk a Muppet Show-ban a két jó, öreg. Az, elfogadom. Ugye mondhatnám ott is, hogy mint a Korda Gyuri meg a Horváth János a pókerben, de amikor ti ott együtt voltatok, akkor az egy külön produkció volt. Ez olyan volt, hogy a Balázssal megegyeztünk, hogy nem úgy közvetítjük, hanem virtuálisan tekintsék úgy, hogy így, mint most így leülünk, odarakjuk magunk elé egy pohár vagy üveg jó italt, jön a meccs, és időnként arról is beszélünk, meg megmondjuk, hogy az miért úgy. Ő neki azt kellett mindig elmondani, hogy ez miért így történt, én meg azért, hogy hol tartunk. Premierek minden csütörtökön. A műsorok legjobb pillanatai a Spektrum YouTube csatornáján, a teljes beszélgetések az AMC Mikron. Töltse le az applikációt!